Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ma 5 eltűnt gyermekről beszélek majd nektek. Minden forrás a leírásban lesz, és minden eset után felteszem a képernyőre a hatóságok és a családtagok jelenlegi elérhetőségét. Ezt azért teszem, hogy ha tudtok valamit az eltűnésekről, akkor legyen hova elküldeni az információt. Tartsátok észben, hogy ezek a telefonszámok és e-mail címek az évek során még változhatnak. Több országból is hoztam eseteket. Ha vannak ismerőseitek ezekről a részekről, küldjétek el nekik a videót, lesz hozzá angol felirat. Mielőtt belevágnék, van egy jó hírem is. 2022. augusztusában készítettem ezt a videót olyan magyarokról, akik az Interpol Yellow Notice sárga értesítés listáján voltak. Ebben bemutattam Tonellós Antal Ildikó esetét. A kislányt olasz származású apja Andrea kereste 2014 óta, a gyermek anyja Claudia a férfi beleegyezése nélkül Olaszországból Magyarországra hozta a gyermeket, és itt rejtőzködtek vele több mint 10 évig. Idén júniusban megtalálták Ildikót mezőtúron, és ismét találkozhatott édesapjával, aki eltűnése óta több millió forintot költött arra, hogy megtalálja. A források szerint az anya azt állította, hogy azért menekült el a lánnyal, mivel az apa bántalmazta őket, de a férfi ezt tagadja, és úgy a magyar, mint az olasz bíróság és az apának ítélte a gyermeket még évekkel korábban. Bocsi, ha vissza akarjátok nézni a videót, kivágtam az Ildikóról szóló részt, inkább olvassátok el ezt a Telex cikket. Ki kellett vágjam az esetét. A kislányt épségben megtalálták, és nem akarom, hogy az életének ez a része így fennmaradjon a csatornámon, amúgy is már megoldott, szóval nem tartozik maga a videóba, de vágjunk is bele a mai esetbe, hát ha egy nap beszélhetek majd arról is, hogy ezeket is megoldották. Amberly Rose Cruikshank. Új-Zélandon vagyunk. Amberly 1990. május 5-én született Gore-ban. Anyjának, Nicole-nak nehéz élete volt. 14 évesen megerőszakolták, és mivel nem kapta meg a megfelelő segítséget, kábítószerekhez és alkoholhoz fordult. Szexmunkásként is dolgozott egy ideig. Aztán 17 éves volt, mikor megszületett legelső gyermeke, egy fiú, és 3 évvel később a második is, Amberly. Egyedülálló anyaként úgy gondolta, hogy örökbe adja a második gyermeket, de mikor rájött, hogy lánya született, nem volt rá képes. 10 napig gondolkodott azon, hogy milyen nevet adjon lányának, majd az Amberly Rose név mellett döntött. Rose rózsát jelent, a kicsinek mindig vörös volt az orcája. Amberly vidám és cserfes gyermek volt. Szeretett segíteni a konyhában, imádott biciklizni, és mindig fiútestvérét követte mindenhova. 1992-ben Nicola összejött egy James nevű férfival, és együtt egy ideig Otautauban laktak. Mikor 1992-ben megszületett a harmadik gyermek, egy fiú, akkor a pár eldöntötte, hogy elköltöznek. Eladták a házukat, és vettek egy lakókocsit. A fő oka a költözésnek az volt, hogy el akartak távolodni az addigi éles stílusuktól, a pár drogozott és le akartak szokni, valamint meg akartak szabadulni az ezzel kapcsolatos problémáktól és az ismerősöktől. 24 éves Nicola, a 3 gyermek és partnere tehát a nyugati parthoz készültek. Októberre a legidősebb fiú még iskolában volt, még volt egy szemeszterje, és ezért családi barátoknál hagyták. A többiek, 4-en plusz a család kutyája elindultak a lakókocsival. Október 17-e szombat. A család James egyik ismerőséhez ment, az ismerős partnerével együtt Kingstonban lakott, és csak egy pár órás látogatásról lett volna szó, barbecuezni akartak. Kingston olyan 50 kilométerre van Queenslandtől. 1992-ben olyan 50-en laktak itt, ma már 300-an vannak. Bár egy újszülött gyermekkel indultak el, az út nagy rész zökkenőmentes volt. 2 éves Amberly el volt a lakókocsiban, játszott a család kutyájával, míg az édesanyja az újszülött gyermekre vigyázott. Az ismerős háza a Cornwall Street utcában volt, a Vakati putóval közvetlenül szemben. A barbecue-ra többen a szomszédok közül is csatlakoztak, és mindenki nagyon jól érezte magát. Amberly el volt a felnőttek között, bár ha jól tudom, akkor voltak gyermekek is. A kislány egyszer odament a vízhez, és beletette a lábát, és mikor látta, hogy milyen hideg, akkor visszaszaladt édesanyjához. Az anyja nem aggódott, mert a gyerek nem szerette a vizet, pontosabban azt, hogyha az arcához ért a víz, és emiatt nehezen is fürdették. Később a csoport hajókázott egyet, Amberly az anyja ölébe ült, és nagyon élvezte, mikor a víz neki csapódott a hajónak. A barbecue-nak olyan 18 óra 30 körül lett vége, és a csoport megkérte Nicolát, hogy menjen a hátsó kertbe, és az ott lévő mákvirágokat metsze be, hogy drogozni tudjanak.
Bár azért adták el a házat, hogy megszabaduljanak a drogok világától, úgy tűnik, a kísértés túl soknak bizonyult. Nikola olyan 30-45 percig próbálja az ópiumot kinyerni a mákvirágból, mire megunja. Pont akkor jött ki a partnere a házból, és a nő megkérdezte, hogy hol vannak a gyerekek. A férfi úgy tudta, hogy Amberly a házban tévézett. Mikor bementek, viszont nem volt ott. Ekkor jönnek a felnőttek rá, hogy legalább 30 perccel senki sem látta a kislányt. Az utolsó a lakás tulajdonosa volt, épp a háztól vezetett el, egy ismerőséhez ment egy rövid látogatásra, és a ház előtt látta. Elkezdték keresni a házban és a ház körül, de semmi. Mikor utoljára látták, egy kék sportcipő volt rajta, egy pink rövidujjú, fehér kötött felső és egy szürke nadrág. 21 óra 12 perc körül kijött a rendőrség a helyszínre, és egy 3 napos keresés vette kezdetét. Átkutatták a környékbeli házakat, udvarakat, a vízbe is keresték, de nem találtak semmit. A helyiek is csatlakoztak, és a végére több mint 100-an voltak. A rendőrség a hétvége után abba hagyta a keresést, úgy gondolták, hogy Amberly beleesett a vízbe és megfulladt. Egy hónappal később ismét átkutatták a tavat, ekkor már tisztább volt a víz, jobb volt a láthatóság, de így sem találtak semmit. 6 hónappal később megismételték ezt eredmények nélkül. A szülők decemberig maradtak a településen, és ez idő alatt többször bejárták a területet. Olyan kicsi ez a hely, hogy egy idő után már nincs hol keresni. És bár Amberlynek semmi nyomát nem találták, az édesanyja biztos benne, hogy lánya nem a vízben van. A víz hideg volt, és Amberly tudta, hogy ne menjen közel hozzá. A rendőrség is megváltoztatja a véleményét majd, miután többször átkutatják a tavat, és úgy gondolták, hogy lehet, hogy kiszaladhatott az utcára, elütötte egy autó véletlenül, és a sofőr pedig megszabadult a testtől. A legvalószínűbb viszont, hogy a szomszédok közül valaki vihette el, bár a nyomozók ezt csak az utóbbi pár évben kezdték emlegetni, mindjárt én is visszatérek erre az elméletre, de előbb még a következőt is el akartam mondani. Miután decemberben elhagyták Kingston, Nikola ismét elkezdett drogozni. 2008-ban börtönbe került, és itt volt csak, hogy sikerült megszabadulnia a függőségétől. Született még egy fia, egy harmadik, és mai napig nagyon jó a kapcsolata velük, a múltbeli nehézségei ellenére. Mindezt amúgy az anyától tudjuk, soha nem adta fel a lánya utáni keresést, és mindig meglepően őszinte volt a médiával. Szerintem a rendőrség ezért is mondta azt, hogy nincs okuk arra gondolni, hogy a szülőknek bármi közük volt az egészhez. A lány emlékére egy fát ültettek, és egy emléktáblát is állítottak Kingstonban. Az anya és az ő Danny a lány portréját is magukra varratták, és mai napig részt vesznek az évente megrendezett gyertyafényes megemlékezésen. Aztán 2021-ben a rendőrség felajánlott 100 000 új-zélandi dollárt annak, aki olyan információval szolgál, ami a lány megtalálásához vezet. A felhívás hatására 75 új tipp érkezett. 2022-ben az esetet bemutatták a Cold Case nevű televíziós műsorban. A műsor után újabb tippek érkeztek, és ezek ahhoz a csoporthoz mutattak, akikkel a család volt aznap. Az egyik férfi, aki ott volt egy ideje, már gyanús volt a rendőrségnek, ugyanis többször megváltoztatta a vallomását azzal kapcsolatban, hogy mikor és hol látta Amberlyt utoljára. Ennek ellenére még nem tartóztattak le senkit az esettel kapcsolatban. Annak a lehetőségét is figyelembe vették a nyomozók, hogy a drogok miatt esetleg valaki elrabolhatta a lányt, vagy tartozás miatt, vagy bosszúból, de erre soha nem volt bizonyíték. Amúgy is a kingstoni kiruccanás elég spontán volt, nem sokan tudták, hogy hova ment a család aznap. Ismét felteszem a képernyőre, hogy nézett ki Amberly eltűnésekor. Nyilván azóta több mint 33 év eltelt, ha ma életben van, akkor 35 év körüli. Ha bárki bármit tud, ami segíthet lezárni az esetet, akkor vegye fel a kapcsolatot az új-zélandi rendőrséggel, vagy pedig küldjön be egy tippet az új-zélandi Crime Stoppers weboldalán. Lisa Marie Mott. Lisa 1968. májusában született Ausztráliában, és 5 testvér közül ő a középső. Egyszerre volt sportos és kreatív gyermek, szeretett úszni, kosárlabdázni, klarinéton játszott és verseket is szívesen írt. Mindig mosolygós és kedves. 1980. október 30-a csütörtök. Nyugat-Ausztráliában vagyunk, a Collie nevű kisvárosban, ma itt olyan 8000-en élnek. 12 éves Lisa a 7. osztályba járt, és családjával az Atkinson Street utcán élt. Azon a csütörtökön 18 óra 45-kor Lisa elhagyta a házat, kosárlabdázni ment a Trussell Street utcai kosárlabdapályára.
Anyukája úgy tudta, hogy lányát hazahozzák majd az egyik szülő, de ez nem történt meg. Ha jól vettem ki a forrásokból, akkor ez egy olyan tipikus füllentés volt a lány részéről, hogy engedje el, mert hazahozzák, de végig tudta, hogy egyedül kell majd hazamennie. A kosárlabda pályán a fiatalok beszélgettek, játszottak, majd elmentek egy pizzázóba is enni. A pizzázóba 20 óra 45 körül voltak, 21 óra körül Lisa elindult haza, gyalog, vele ment az egyik barátnője, Susan. Megállapodtak abban, hogy egy kerítésig majd együtt mennek, és onnan Susan figyeli, ahogy Lisa áthalad a vasútállomáson. Ez a Forest Streetnél történt. Itt van a Trussell utca, és itt a Forest utca. Nem tudom pontosan hol váltak szét a lányok, de itt a vasútállomás, és így néz ki ez ma. A lényeg, hogy a térképen valahol itt vagyunk. Susan figyelte, ahogy Lisa áthalad a vasútállomáson, majd látta, hogy elhalad egy leparkolt sárga furgon mellett. A következő pillanatban Lisa visszafordult, mintha szólították volna, és csak annyit látott, hogy a sárga furgon elhalad gyorsan. Susan nem gondolt semmi rosszra, és visszament a kosárlabda pályához. Csak 2 nappal később jött rá, hogy Lisa eltűnt, és ekkor mondta el a szüleinek, hogy mi történt. Ma már úgy gondolja, hogy vagy beszállt, vagy pedig behúzták a lányt a sárga furgonba. Lisa 153 cm magas volt eltűnésekor, és 2 szovba volt kötve a haja. A képen látható öltözéket viselte, sötétkék rövidnadrág, világoskék póló és egy barna-sárga színű tornacipő. Egyes források szerint a furgon egy sárga Holden HQ, HR, HT vagy H modell lehetett. Mikor a lány nem ért haza, a szülei felhívták a rendőrséget, és egy olyan nyomozás vette kezdetét, ami ma már tudjuk, hogy nem vezetett sehova. Sokáig egy $20,000 jutalompénz is fel volt ajánlva annak, aki segíteni tudott, de nem jöttek hasznos tippek. 170 sárga furgont ellenőriztek Nyugat-Ausztráliában, és 700-at a kontinens többi részéről. Az évek során aztán a rendőrség elkezdett kételkedni ebben a sárga furgon elméletben, és beszéltek róla a médiában. Egy cikket olvasva 2004-ben egy férfi felkereste őket, és elmondta, hogy aznap ő a kosárlabda pályát javította, és ő is látta ezt a sárga furgont. A férfi úgy érzi, hogy nyugat-ausztráliai rendszáma volt az autónak. Nem tudom, hogy ezzel miért várt 2004-ig, Jézusom, ez egy híres eset volt híres eset volt a környéken. Kétlem, hogy ne hallott volna róla, de nem akarok ítélkezni, mert túl kevés információnk van, de zavaró. Van egy olyan pletyka, miszerint ausztráliai sorozatgyilkos páros David és Catherine Burney koliban voltak 1980-ban. A pár 4, 15 és 31 év közötti gyermeket és nőt gyilkolt meg 1986-ban. Több más áldozatuk is lehet, bár a rendőrség szerint ők nem találtak utalást arra, hogy Lisa is egyik lenne. 2018-ban egy $250,000 jutalompénzt ajánlottak fel annak, aki segíteni tud. Ez ma $1 millió emelkedett, és ma is áll. 2025-ben megtudtuk, hogy találtak egy elhagyatott sárga furgont a Mumbalap State Forest erdőben. Ez egy olyan 13-20 kilométerre van onnan, ahol Lisát utoljára látták. Ezt a sárga furgon már 1996-ban bejelentették, szóval már akkor is az erdőben volt, de nem tudjuk, hogy a rendőrség nem ellenőrizte ezt, vagy ellenőrizték, de úgy gondolták, hogy semmi köze nem lehet az esethez. Azt is tudjuk, hogy az erdő környékén lévő Hodder Road utcát is átkutatta a rendőrség. Állítólag reménykedtek, hogy találnak valamit, ami a tulajdonosra utal, ugyanis ezen az autón nem volt rendszámtábla. A lány családját tönkretette a tragédia. Lisa édesanyja 80-as éveibe jár, és nagyon keveset beszél már a lányáról. Komplex PTSD-vel diagnosztizálták, ennek oka, hogy nem tudta feldolgozni az eltűnést. Lisa egyik testvére, aki 3 éves volt 80-ban, interjút adott a Cold Case Western Australia podcastnek. Elmondta, hogy az ő gyermekkorát is elvette az egész, a többi gyermek zaklatta a suliban, szülei nem engedték sehova, és korai emlékei ahhoz kötöttek, hogy anyával együtt keresik testvére holttestét a városbeli erdőkben. A család elmondásuk szerint nem válnak igazságszolgáltatásra. Ennyi idő után szerintük az már nincs. Most már csak el akarják temetni Lisát. Ha életben van, ma 57 éves. Ha tudtok bármit, ami segíthet az esetet lezárni, akkor jelezzétek az ausztráliai hatóságoknak. A Crime Stoppers Australia weboldalán pedig lehet tippeket küldeni. Az $1 millió jutalompénz még mindig áll. Christopher Frank,
Bornában vagyunk, Németországban. Christopher 1993. március 16-án született, és a város Andervura lakóvezetében élt szüleivel. 1995. április 18-a. Reggel 8 órakor a fiú nagymamájával együtt indult el az óvodába. Ezen az útvonalon sétáltak általában, itt volt a család lakása, és mindig erre mentek. A 2 éves kisfiú előre szaladt, és nagymamája egy pillanatra elvesztette a szeme elől. Mikor tovább sétált, rájött, hogy nem látja a gyermeket, és először azt hitte, hogy egy erkély alatt bujkál. Ez egy ilyen szokása volt a kisfiúnak, mindig ugyanaz alá az erkély alá elbújt reggelente, és a nagymamája akkor odament, és megijesztette, hogy megvagy, de a fiú most nem volt ott. Nagyon keveset tudok elmondani az esetről. Az biztos, hogy a rendőrség napokig kereste a fiút, leginkább attól féltek, hogy beleesett a Vura folyóba, ami itt folyik. Ezen a térképen is megmutatom, itt van a család lakása, ez volt az útvonal, és itt a folyó. Van egy térkép is a netten, bár nem tudom, hogy ki csinálta, de a térkép szerint az eltűnés napján itt volt egy csőtörés, ami teljesen elárasztotta az utat, és mocsaras lett. Körülbelül ennyit tudok elmondani az egészről. Ez szó szerint egy elnyelte a föld szituáció számomra. Ha valaki Bornában él, vagy ismertek valakit, aki Bornában él, akkor mondjátok meg nekem, hogy mit az elmélet, hogyan jutott el a folyóhoz. A térképen most láthatjátok, hogy csupán pár perces séta, de akkor is. Van itt egy elágazása esetleg a folyónak, vagy egy híd. A legrosszabb, hogy Google Maps-en pont ezt a részét a városnak nem lehet megnézni, ezért nem tudok nektek többet mondani. Nyilván jobb elméleteink lehetnének, hogyha látnánk a pontos útszakaszt. A rendőrség az emberrablás lehetőségét is figyelembe vette amúgy, de sokat nem segített, mert semmi nyoma a fiúnak. Eltűnésekor Christopher 1 méter magas volt, bársonynadrágost viselt, kék básony pulóverrel, egy színes sapka volt rajta és tornacipő. A fiúnak kék szeme van. Egy kis heg van az állán, és ha jól értem, ki van lyukasztva a bal füle. Ma Christopher 32 éves lenne. Ha bármi információtok van a fiú eltűnéséről, vegyétek fel a kapcsolatot a hatóságokkal, a képen lehet látni a jelenlegi elérhetőséget. Deborah Zasson. Debbie anyukájával, mostohaapjával és nővérével Anitával lakott Németországban, Düsseldorf nyugati kerületében. A lány rendkívül szelíd és kíváncsi gyermek volt. Mindig mosolygott és könnyen barátkozott. A család egy kisebb városban lakott, és mikor Düsseldorfba költöztek, sok mindent meg kellett szokni. A kicsi tömblakásokat és a megterhelő tömeget az utcákon. 1996. február 13-a, kedd. 8 éves Debbie másodikos volt a Henry Dunant iskolában. Ez majdnem 1 kilométerre volt a család lakásától. Dagmar, Debbie édesanyja korábban kelt, mint lánya, aznap kezdett az új munkahelyén, és nem akart késni. Előző este még segített lányának kiválasztani a ruhákat következő iskolanapra. Reggel a lány felveszi a kikészített, mára már hírhedté vált piros együttesét, és lánytestvérével együtt elindult a suliba. 12-kor végzett, és elindult hazafelé. Egy sulitársa anyukája látja, ahogy elhagyta a suli épületét a hátsó bejáraton keresztül. Az egyik dokumentumfilm szerint ez a 2 lehetséges útvonala volt a lánynak hazáig. Nem tudjuk, meddig jutott el, mert soha többé nem látták. Anyukája 12 óra 30 perckor, egyes források szerint 14 óra 30 perckor érkezett haza, és egyből tudta, hogy baj van, mert lánya mindig hazajött, kivétel nélkül mindig. Felhívták a rendőrséget, akik bár komolyan vették az eltűnést, egy első találkozás során azt mondták Dagmarnak, hogy idézem, ne reménykedjen, mert lánya valószínűleg halott. Nem csak az itt a probléma, hogy nagyon durva, kegyetlen, és kimond ilyesmit egy szülőnek a mondat, az a legnagyobb probléma, hogy nem helyes. Nagyon sok gyermeket jelentenek be, eltűnnek, nap mint nap, a világ minden országában, minden városában, de legtöbb csak vagy elszökött otthonról, vagy a szülők nem tudják épp melyik barátnál van, és azt hiszik, hogy ugye eltűnt. Legtöbbször nagy részt ezeket a gyermekeket nem elrabolták, vagy meggyilkolták, legtöbbször ezek a gyermekek épségben hazakerülnek. Szóval elképesztő, még helytelen is, nem csak, hogy kegyetlen és durva. A keresésekről azt tudom elmondani, hogy az addigi legnagyobb volt ez Düsseldorfban. Több mint 200-an keresték, több ezer szórólapot osztottak szét, helikoptereket és keresőkutyákat is hoztak is a városba. Kaptak egy tippet a nyomozók, hogy azon a kedden néhány diák látott egy férfit a suli környékén. A férfi egy bézs autót vezetett, és ez a fantomkép készült róla.
Utána néztek a több mint 2000 szexuális ragadozónak is, aki a környéken élt, de ez a szál sem vezetett sehova, és miután ezt elolvastam, megbeszéltük a lakótársnőmmel, hogy nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy hány szexuális ragadozó él a mi környékünkön, mert elképesztő, hogy itt csak lazán 2000 volt. Aztán egy olyan névtelen tipp is érkezett, miszerint a lány testét a Haltern víztározó tóba dobták, többször is átkutatták a tavat, siker nélkül. Majd kiderült, hogy egy fiatal férfi rossz vicce, ha nevezhetjük annak, volt az egész. Aztán a férfi, aki amúgy teológiát tanult, ki kellett fizesse a vízikutatás teljes költségét, mint büntetés, miután rájöttek, hogy ki volt. 9 hónappal az eltűnése után Debbie képe a teljes dobozokra is felkerült. 1998-ig Dagmarnak 2 másik gyermeke született, 99-ben Debbie nővére Anita öngyilkos lett, Dagmar és partnere szétváltak, és ma már az apa neveli a 2 gyermeket. Az anya mentális egészsége sokáig nem volt a legjobb, függőséggel és étkezési zavarokkal küzdött. A család nehézségei mind Debbie elvesztésének köszönhetők. Előtte teljesen átlagos család voltak, érthetően nem tudták feldolgozni az egészet. Azért tartom most fontosnak elmondani, mert lehet, hogy én csak egy 5 perces bemutatót tartok erről, mert ennyi információ van róla az interneten, de a mai történetek mögött teljes életek állnak. Elsődleges és másodlagos áldozatok, akiknek ezek a tragédiák a valóság. Mikor 1 órás a tartalom, amit feltöltök, akkor könnyebb, úgy érzem, felfogni az eset súlyosságát. Pontosan nem tudom, hogy hova akarok tartani ezzel a gondolattal, de az emberek empátiáját próbálom itt megcélozni. Nem csak a hosszú videók fontosak, mindig meg esetekről beszélek legtöbbször, vagy igazságtalanul elítélt emberekről, ártatlanul elítélt emberekről. Talán számomra ezek a videók a legfontosabbak, mikor több esetet bemutatok a világ minden tájáról, meg nem oldott eseteket, ahol esetleg valaki még tud segíteni. Valamikor a 90-es években vagy a 2000-es évek elején egy Marcel V. nevezetű férfi elmondta a médiának, hogy talált egy képet az interneten, amin szerinte Debbie volt. A képet egy gyermekpornográfia weboldalon találta, és ekkoriban a férfi azt mondta, hogy ő ezzel foglalkozik, hogy keres az interneten ilyen dolgokat, majd ha talál, akkor átadja a rendőrségnek. Kiderült, hogy ez valószínűleg nem volt igaz, mert a férfit elítélik majd hasonló illegális tevékenységekért. Az egész gyermekvédelem dolog valószínűleg álca lehetett. A lényeg, hogy a képről kiderül, hogy nem Debbie volt rajta, pedig sokáig azt gondolták, hogy igen, csak egy kislány, aki nagyon hasonlított rá. Egy teljesen normális magazinból volt a fotó, amit a lány születése előtt évekkel publikáltak. 2010-ben aztán egy barátságos meccs keretén belül a Bayern München játékosai szokás szerint a pályára vonultak gyerekekkel. Mark van Bommel focista, később edző, nem egy gyermek kezét fogta, hanem egy portrét tartott, melyen Debbie volt. Ezt azon kezdeményezés keretén belül tette, mely eltűnt gyermekek megtalálása érdekében jött létre. A pillanat meghatott mindenkit, főleg, mert a férfi sírva tartotta a képet. Itt tart ma Debbie esete. A lány eltűnésekor ezeket a ruhadarabokat viselte, és a hátitáskáját nem találták meg. Ma 37 éves lenne. Ha bárki bármit tud a hollétéről vagy az eltűnésről, vegye fel a kapcsolatot a német hatóságokkal, egy jelenlegi elérhetőséget felteszek a képernyőre. Yanis More. Franciaországban vagyunk, Ganagobi településen. Itt olyan 90 ember lakik ma, mikor az esetünk történt, akkor sem voltak többen, mint 70-en. 1989-re a Moré család olyan 18 hónapja lakott itt. Május 2-án 3 éves Yanis 3 idősebb testvérével, akik 9, 7 és 5 évesek voltak, a házuk melletti erdős résznél akartak játszani. Pascaline, az anya, megengedte nekik, hogy felügyelet nélkül legyenek kint. Nagy részt látta őket a konyhaablakból, mert olyan 10 méterre lehettek a háztól. A gyerekek eldöntötték, hogy egy kunyhót építenek fadarabokból, és visszamentek a házhoz szerszámokért. Pár másodpercre hagyták magára csak Yanis, de ez elég volt ahhoz, hogy a fiú eltűnjön. Mikor a gyermekek a házhoz értek, azt mondták az anyának, hogy a fiút azért hagyták egyedül, mert ő át akart menni a szomszédhoz megnézni az újszülött kiskutyákat. A gyermekek visszamentek, de Yanis nem volt ott. Ezt elmondták az anyjuknak, akik egyből keresni kezdték. Hozzá hamar csatlakoztak a szomszédok, majd a rendőrség is, de semmit sem találtak. 1990. október 1-e.
16 hónappal az eltűnése után egy vadász az erdőben sétált olyan 500 méterre a család házától. A földön egy pár gyermekcipőt talált, ezek egymás mellé voltak téve, és jó állapotban volt. Ugyanitt talált egy aranynyakláncot, és egy gyermek alsóneműt, zoknit, nadrágot, és vagy egy mellényt, vagy egy kabátot is. A ruhadarabok a cipőtől pár méterre voltak, egy kiszáradt patak mellett. Nyilvánvaló volt, hogy valaki okkal hagyta ezeket itt, nem össze-vissza lettek dobálva, egymás mellé voltak téve szépen, és nem rég lehettek az erdőben. Mikor megmutatták a családtagoknak, ők egyből tudták, hogy Janis dolgait találták meg. A rendőrség megvizsgálta a ruhadarabokat, de ezen nem volt sem vér, sem ondó. DNS volt rajta, de ezeket csak nemrég 2022-23 körül új technológiának köszönhetően sikerült kinyerni, bár azonosítani nem tudták. Azt tudjuk, hogy 2 különböző férfitől származik a DNS rajta. Még annyit megjegyzek, hogy egy forrás szerint a ruhákból ki lett vágva a címke, a nadrág cipzárja el volt törve, valamint a gumi a lábaknál, mert egy ilyen torna nadrágszerűség volt, és az aljába, a lábfejnél volt gumi, az el lett vágva. Janis ma 39 éves lenne. Barna szeme van, és egy világos barna anyajegy a hasán. Ha bármit tudtok a fiú hollétéről vagy az eltűnésről, az Interpol oldalán lehet beküldeni a tippeket. Ez volt a mai videó, köszönöm szépen, hogy itt voltatok és meghallgattátok. Ahogy mondtam a videó elején, ha van ismerősötök ezekről a területekről, küldjétek el nekik a videót, lesz angol felirat hozzá. Mindig érzek egy ilyen kénysztetést, hogy kérek bocsánatot, mert tudom, hogy az emberek nagy része nem kedveli az ilyen videókat, ahol több rövid esetet mutatok be, de ez a kénysztetés csak felszínes, mert tudom, hogy nem ez a lényeg a csatornámnak, hogy az emberek kedvére járjak, és hogy nem is ez a lényeg. Nem szórakoztatásképp nézzük ezeket a dolgokat, de úgy gondolom, hogy ha benneteket is érdekel, amit néztek, akkor jobban megjegyzitek, és esetleg többet lehet nekik segíteni az eltűnt személyek családtagjain, vagy megtalálni az eltűnt személyeket. Remélem, hogy a hasonló videók a nagy összképet nézve az életbe egy nap segítenek majd valakinek, vagy hasznosak valamilyen oknál fogva. Néha úgy érzem, hogy ezeket a történeteket a nagy semmibe üvöltöm folyamatosan, és ez a munkám, de aztán megoldanak egy-egy esetet, és visszajön a remény, hogy lehet valaki egy nap lát valamit. De igen, tudjátok, hogy fontosnak tartom, hogy az európai eseteket is annyira ismerjük, mint mondjuk az amerikaiakat ismerjük, és ott főleg nagyon jó rendszerük van ebbe, hogy mindenki minden esetről tud, meg hall, meg a különböző podcasterek videókat csinálnak, és igen. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és meghallgattátok ezt a videót. Mint mindig, gyertek vissza a következőre is. Addig legyetek jók és vigyázzatok magatokra. Sziasztok!